Köszönöm a felvezetést. Én is üdvözlök mindenkit. Néhány technikai dolog részemről, és javaslom, hogy tegeződjünk, hogyha ez mindenki számára elfogadható. Egyrészt, illetve ez az utóbbi, ez csak a személyesen jelenlévőknek szól, sikerült szponzort szerezni a cégen belül a rendezvényhez, úgyhogy egy pár pogácsát, illetve vizet hoztunk, ezt ne kelljen hazavinni, úgyhogy ti vigyetek a gyomorban. Illetve még szomorú, nem is tudom mennyire technikai részlet, az volt a terv, hogy a Károly Gáborral együtt tartjuk ezt a prezentációt. Sajnos a Gábor lebetegedett, úgyhogy velem kell beérnetek, de a Gábor szlájdjait is elhoztam, úgyhogy megpróbálok arról is beszélni, illetve remélhetőleg hasznos információkkal szolgálni. Akkor bele is csapnék, látjátok-e a prezentációmat? Szuper. Vállalati Architectural Management a Magyar Postán, ezt a címet adtuk a mai rendezvénynek, és akkor ennek keretében szeretnénk megosztani a tapasztalatainkat. Jó pár éve dolgoznak ezen a kollégáim, meg pár éve most már én is. Ezt szeretném elmesélni nektek, hogy is csináljuk mi ezt a postán. Egyrészt egy kis történelmi áttekintés, hogy is alakult ki a mai állapot a Enterprise Architectura Managementnek a postán. Kicsit a postáról, ha esetleg valakinek nem sok mindent mondan ez, bár több volt kollégánk is jelen van, akiket külön köszöntök, de a többieket is, illetve hogy is alakult ki a postán a vállalati architektúra menedzsment, milyen folyamata van ennek a postai szervezetben, a mi kis EA csapatunk milyen feladatokkal foglalkozik, illetve kicsit beszélnék arról a rendszerről is, ami minket sokban segít abban, hogy lehetőségeinkhez képest jól tudjuk csinálni a vállalati architektúra menedzsmentet a postán. Itt kicsi alapfogalmak, illetve hogy néz ki mondjuk a dobozban a SAMU, de azért ez eléggé testre van szabva a postán, mint ahogy felteszem egyébként az összes többi ügyfélnél is. Milyen integrációkat építettünk ki a postai egyéb rendszerekkel, illetve mi az, amin most dolgozunk. Kicsit a postáról. 2150 postahely, illetve postapartner volt, amikor készült ez a slide. 450 mobil postajáratunk van, kb. 21 000 dolgozunk a cégnél. Évente majdnem 100 millió kilométert tesznek meg a postai járművek, amiből kb. 4000 darab van. 445 millió darab levelet kézbesítünk évente, nagyjából 30 millió csomagot veszünk fel és vagy kézbesítünk, van 700 darab csomagautomatánk, 138 millió csekkbefizetés, aminek nagyjából a 10%-a ma már mobil alkalmazáson történik, és majdnem 2 millió állampapír tranzakció történik meg a postán, ami egyébként az állampapírállománynak több mint a 10%-a. Akkor ennyi postai bevezető után a vállalati architektúra menedzsment hogy is alakult a postán. Itt egészen 2000-es évek elejéig, sőt egy kicsit előrébb mennék vissza. Már csak azért is, mert én 98-ban kezdtem dolgozni a postán először. Akkor még volt 7 területi igazgatóság postán, és akkor kezdett egy nagyon pici központi informatikai csapat lenni. Előtte az volt a státusz, hogy minden területi igazgatóságnak volt egy informatikai csapat, attól függően, hogy a területi igazgató mennyire vette komolyan az informatikát, ez vagy a nullához konvergált, vagy pedig egy egész komoly fejlesztő üzemeltető csapat is összeállt. Akkor a János talán a Budapest környéki igazgatóságon dolgozhatott, amikor én Budapestig majdnem eltaláltam.
Szóval annó innen indultunk, amit én láttam, és akkor lett egy ilyen nagyon pici központi informatikai csapat, azóta már természetesen teljesen központosított az informatika, illetve a területi igazgatóságok is már ilyen formában központosításra kerültek. Ami még érdekes lehet az elmúlt évezredből, hogy a 2000 évi projekt kapcsán, amivel talán nem mindenki, de a jelenlévőknek talán a többsége, az online jelenlévők korát nem tudom megbecsülni, de talán nem ismeretlen a 2000 éves projekt. Ugye, akkor összeszámolták a postán is, hogy alkalmazást kell, rendszert kell megvizsgálni olyan szempontból, hogy majd 2000 január 1-én mi történik velük, és akkor 1000 fölötti alkalmazást számoltak össze. Ugye itt azért is volt ez ilyen sok, mert ugyanarra, vagy nagyjából ugyanarra az üzleti folyamatra, ami egyébként tényleg csak nagyjából volt ugyanaz, mert volt valami központi szabályozási folyamatra, de azért a részleteket a 7 területi igazgatóságon kicsit máshogy találtak. Ugye már az üzleti folyamat sem mindig volt ugyanaz, és ezt valahol manuálisan csinálták, de sok esetben egy-egy területi igazgatóságon készültek erre külön rendszerek, és így sikerült elérni ezt a több mint 1000-es alkalmazásszámot, úgyhogy ez egy szemben látható méretű projekt volt a postán az akkor használt alkalmazásoknak a feleltározása, meg vajon mi fog történni majd 2000 január 1-én kérdésnek az eldöntése. Ehhez képest most ott tartunk, hogy van 341 darab információs rendszerünk és 606 darab működő alkalmazásunk. Ez az információs rendszeren belül lehet több alkalmazás is, mondjuk frontend, backend és a többi. Így kell érteni ezt a két szinten, de mind a kettő azért ezen alatt van, de azért egy szép nagy szám ez ahhoz, hogy Enterprise Architectként legyen feladatunk a postán, ezt kordában tartani, meg lehetőleg optimális irányba terelni. Infrastruktúra, fizikai szervereink az 100-as nagyságrendben vannak, virtuális szerverek 1000-es nagyságrend, és van IBM mainframe-ünk is jelenleg. Storage farmok, országos hálózat, aminek a megújítása már időszerű, de nem tudom, amikor fog megtörténni, vannak rá tervek. Ami még szintén vállalati architektként érdekes lehet, hogy több integrációs platformot is építettünk az évek során. Ezeket itt felsoroltuk, mondjuk egy nem integrációs platform, de egy nagyon fontos mérföldkő a törzsadattárnak a létrehozása, ahol elkezdtük összegyűjtögetni azokat az adatokat, ami több rendszer számára lehet hasznos, hogy ne ilyen minden rendszer mindennel kapcsolatban van is, ugyanazt a törzsadatot több helyen is karban tartjuk, és van is forrásrendszere, meg nem is, meg vagy egy van, vagy 8. Szóval a törzsadattár 99-ben kezdett el kialakulni, azóta is nagyon fontos és hasznos alkotó eleme a postai IT architektúrának. És akkor az integrációs platformjaink az első az egy egyedi fejlesztésű middleware, az 2002-ben készült el, azóta is aktív használatban van, ami azt jelenti, hogy több mint 700 adatosztályt publikálunk a middleware-ben, illetve használják a fogyasztórendszerek. 2010-ben egy ESB infrastruktúrát alapítottunk ki Oracle alapon. Azóta volt már egy ezt megújító projekt is, ahol volt némi ráncfelvarrás, meg újragondolás, ennek lassan a végére érünk. 2019-ben vezettük be a RPG-t postán, ezt elsősorban arra használjuk, hogy a partnereink felé publikáljunk integráció végpontokat, ahol igénybe tudják venni a postai elektronikus szolgáltatásokat, adatokat tudnak küldeni, illetve fogadni. És jelenleg
dolgozunk lightweight integrációk kialakításán. A platform az már elkészült, szinkron, aszinkron, illetve batch lightweight integrációs platformokat is készítettünk a kor szellemének megfelelően, pedig ebbe az irányba megy a világ, amennyire én látom, illetve erre az apropót az adta, hogy egy konténerizált infrastruktúrát építettünk, és ott egy ilyen új integrációs platform létrehozása mellett döntöttünk. Nyugodtan kérdezzetek közben, hogyha éppen aktuálisan hallottakkal kapcsolatban van kérdésetek. Akkor van rögtön ezt a lightweight integrációt milyen alapokon említenek ki, hogy valamilyen szenszer? A szinkron megoldás az Camel-Key, az aszinkron, az na majd eszembe jut, mert jó? Eszembe jut, mert elvileg tudom, de legfeljebb meg kipuskálom a samugot. Mik is lettek a választott platformok. Kicsit a konszolidációs projektekről, ez mindig izgalmas a vállalati architekteknek. Ugye már emlegettem a 2000 évi projektet, ami akár ilyen kezdőpontnak is tűnhet, meg fontos volt a IT központosítás szempontjából is a postán. Aztán a middleware bevezető projekt, illetve a Solar Roadmap projekt, ez már a emlegetett ESB infrastruktúrának a megújítását célozta. Postai referencia architektúrát készítettünk. Ezzel azt kell érteni, hogy dolgoztunk azon, meg kitaláltuk, hogyha most zöldmezősen indítanánk egy magyar postavállalatot, akkor azt vajon milyen alkalmazás architektúrával lenne optimális kiszolgálni. Ez kicsit ilyen államvilág, de hány alkalmazás, meg milyen alkalmazásokat kellene ahhoz bevezetnünk, hogy minden igényt ki is elégítsünk, meg ne ugyanazt a üzleti folyamatot 3 rendszerrel támogassunk, ezt a postai referencia architektúrán érteni. Ez olyan szempontból volt izgalmas, ugye vannak postainál szerencsésebb üzletágak, ahol ezt a piacról meg lehet venni, tehát mondjuk egy banki területre lehet piacon vásárolni referencia architektúrát, vagy mondjuk a Telekom az még biztos egy ilyen szektor, ahol ezek léteznek, a postára nem létezik, meg egyébként is a posták azok, a hány posta annyiféle, tehát néha nézegettem melyik postának milyen szolgáltatása van, és nagyon érdekes, meg melyikből mennyi bevétel van, tehát van, ahol nulla ugyanaz, nálunk meg nagyon jelentős, tehát a hány posta tényleg annyiféle, ugye nálunk vannak pénzügyi szolgáltatások, a klasszikus postai szolgáltatások, ugye logisztikai cég is vagyunk, de egyébként kiskereskedő cég is vagyunk időnként, amikor éppen úgy gondoljuk, meg vannak ilyen típusú tevékenységeink, meg közvetített szolgáltatásokat is árulunk a postahelyeken, úgyhogy elég sokféle üzleti folyamatot kell kiszolgálni egy magyar posta architektúrának, úgyhogy miután nem találtunk ilyet, amit dobozból el lehetne venni, így saját magunk némi külső tanácsadói segítséggel építettünk egy ilyen postai referencia architektúrát, és igyekszünk ehhez nézni, amikor célokat határozunk meg hogy hol is tartunk most, vajon a jelenlegi tényállapotunk hol van ahhoz képest, ahol egy ideális világban, hogyha most építenénk nullára egy postát kellene lenni. Alkalmazás konszolidáció, hát igazából ez egy nem időnként projekt, időnként meg csak haladunk ebbe az irányba projekt nélkül, mert kell ebbe az irányba haladni. Volt egy alkalmazás térképrendszerünk, amit a SAMU bevezetésével 2014-ben nyugdíjaztunk. Annak a feladatait, illetve minél többet valósítottunk meg a SAMU-ban.
de egy több létező megoldást vizsgáltunk, és a SAMU volt pontosabban vizsgáltak a kollégáim, elődeim, mert én akkor éppen nem a postán dolgoztam, de a SAMU lett a nyertes ebben a versenyben. Itt jelen időben a Gábor felírta a lineáritet, mint amit vizsgálunk. Itt azért az Atonnak nem kell megijedni, hogy most éppen a SAMU kiváltásán dolgozunk, de azért igyekszünk ötleteket lopni a konkurensektől, hogy mondjuk ott a metamodellben milyen megoldások vannak, van-e olyan, ami akár nálunk is hasznos lehet. Annak idején, amikor bevezettük a SAMU-t, akkor 20 forrásból konszolidálták a kollégáim az adatokat. Volt ebben több rendszer, meg biztos néhány Excel tábla is, ahol ott nyilván tartották a nyilvánvalókat. Valaki közben jön, de ezt majd a Tamás megoldja. Ugye itt nagyon fontos vállalati architektként talán a legfontosabb lépés az a tervezés, tehát ott kezdődik az, hogy jól tudjuk csinálni a dolgokat, hogy az nagyon sokáig rossz lesz. A SAMU bevezetése óta már SAMU-ban készítünk architektúra terveket, ahol leírjuk azt, hogy az adott projekt, vagy az adott projektnek a bizonyos fázisa az milyen változtatást fog majd tenni a vállalati architektúránkon, illetve volt egy Enterprise Architect rendszer bevezetés a postán, ami szerintem még nem ért véget, de leginkább megrekedt, mivel távoztak azok a kollégák, akik ezt elkezdték a postán, de minden esetre ez is a postai EA történetnek a része. Egyébként a koncepció az volt, hogy a részletes tervezést a EA-ban csináljuk, tehát az ilyen magas szintű, mondjuk Enterprise Architect szintű madártávlati tervezés az SAMU-ban történik, és ahol már a részletekben lemegyünk solution architektként, ott terveztük használni az Enterprise Architect. Egyébként néhány projekt használja is, vagy néhány kolléga használja is, de most nem merném azt kimondani, hogy ez 100%-ig be van vezetve a postán. Történetnek része a szervezet is. Ezt most nem sorolom végig, mert nem fogom tudni fejből, meg annyira nem is érdekes, és a Gábor nem készített nekem ehhez futkát. De a jelen állatot az, hogy van egy IT architektúra osztályunk, ahol Gábor meg én is dolgozunk, a Gábor egyébként a vezetője. Ez most már több éve van a postán. Azt, hogy éppen a szervezeti hierarchiában hol helyezkedünk el, ez annyira változik, hogy szerintem az üzemeltetési igazgatóságon kívül mindenhol voltunk, és éppen a napoknak a történése, hogy most már ismerjük a augusztus 1-től hivatalos új IT szervezetet, hogy föl fogunk kerülni közvetlenül a CIO alá, úgyhogy ez lesz az új setup, ilyen talán még nem is volt, itt nézek a Jánosra, de ha volt is, én nem emlékszem, mindesetre pakolgatnak minket, de több IT managementet megért már az IT architektúra osztály. Azért én úgy láttam, hogy eddig mindegyik menedzsment fontosnak tartotta, hogy legyen ilyen, még hogyha abban különbözik is az elképzelés, hogy ez hol van jó helyen. Van egyébként egy IT infrastruktúra tervezési csoportunk, aki az architektúrának az infra részéért felelős, meg annak a tervezéséért, velük értelemszerűen szorosan együtt dolgozunk. Viszont nem mi készítjük az összes tervet, tehát viszonylag kevesen vagyunk. A nagyon nagy meg fontos projektekben így részszázalékban delegálnak minket, de vannak solution architect tervező kollégáink, akik az egyes projekteket tervezik. Amiben viszont fontos szerepünk van, hogy nekik adjunk támogatást. Egyrészt Enterprise architektúra alapelveket dolgoztak ki szerintem az elődeim még valószínűleg a SAMU bevezetésekor, és ezt minden évben igyekszünk karban tartani, meg
tenni azért, hogy ez naprakész legyen. Karban tartunk egy tervezői segédletet, ami nagyjából lépésről lépésre elmondja, hogy egy IT tervezőnek mi a feladata, meg milyen folyamatban kell neki helytállni, meg hogyan lesz egy ötletből konkrét informatikai terv, úgyhogy lehetőség szerint az összes szabályt betartsa. A mi osztályunk a Karban a platformtáblát, amilyen TQT jelleggel működik. Itt felsoroljuk azokat a platformokat, amit támogatunk a Magyar Postán, azokat, amiket megtűrünk, mert van, és nem tudjuk kiváltani, és együtt lehet vele élni. És ami nincsen benne, az a harmadik P, az a tiltott, tehát amit nem soroltunk fel, azt tilos behozni a postára. Azért egy ekkora szervezetnél, meg milyen sok alkalmazásnál, meg ekkora infrastruktúránál érdemes figyelni arra, hogy ne minden megszállító legyen jelen. De azt hiszem, ezt nem kell magyarázni. Szóval a platformtábla karbantartása feladat is nálunk van, illetve ezzel támogatjuk a tervezést, hogy ott és egyébként amikor következő sor ez az IT követelmények, amikor írjuk a szállítóknak, hogy mit vár a posta, ugye itt értelemszerűen funkcionális elvárások mellett a nem funkcionális elvárásoknál megjelennek azok a követelmények, amivel biztosítottnak látjuk, hogy majd a postai architektúrába beilleszthető lesz a leszállított termék. Vannak még tervezési szabvonyaink, a rövidítésekért, de igyekszem őket feloldani. A HLSD ez a High Level Solution Design, aminek az elkészültét elvárjuk többek között egy projektben, illetve van egy remek beruházási folyamatunk is, aminek a IT-s folyamat, egy külön testre szabott, az átlagosnál valószínűleg bonyolultabb folyamat, talán a feladat is bonyolultabb az IT, mint egy egyszerűbb eszközbeszerzésnél. Ezt már lehet, hogy részben el is mondtam, de az látszik itt, hogy Samuval kapcsolatban van több feladatunk. Ugye folyamatosan továbbfejlesztjük lehetőségeinkhez képest a postai Samut, majd erről még kicsit beszélek a Samuról bővebben. Samu Group alatt azt kell érteni, hogy sok szervezeti egység meg szereplő használja a Samut, és itt beszéljük meg a Samut használó érdekeltekkel, hogy nekik milyen igényeik vannak, hogy milyen irányba fejlesztjük tovább, illetve bemutatjuk azt, hogy mi történt az elmúlt időszakban. Ugye azt már mondtam, hogy a kiemelt projektekbe azért beszoktak minket delegálni enterprise architekteket, illetve a komplex igények tervezésében is részt veszünk. Az architektúra tervezés kontrollja az úgy valósul meg, hogy van egy ilyen tervezési fórumunk, ahol a tervezők, solution architektek mindig bemutatják az adott projekteknek a leszállítandóit, hogy mi is fog abban a projektben a tervek szerint történni. Illetve van egy architekt boardunk, ami eddig ilyen igazgatói szint már a vállalati architekteken kívül az igazgatók meg az eseti résztvevők meghívottak vettek részt, de itt is most szintet lépünk, mert a vezetője az architekt boardnak a jövőben a CIO-nk lesz, úgyhogy az eddigieknél is komolyabban fogjuk venni a tervek szerint a vállalati architektúra menedzsmentet a postán. És ez az a fórum, ami a fontosabb architektúra döntéseket meghozza, tehát új rendszert vezetünk be, vagy platformot vezetünk be, és a többi. Vagy eltérünk mondjuk a Enterprise Architect alapelvektől, mert lehet ez indokolt esetenként, de akkor azt ne egy adott projektnek a tervezője döntse el, hanem igenis legyen mögötte IT management döntés. Erre is szolgál a
Architect Board. Ami kicsit operatívabb, ez a SAMU architektúra tervek Rubyból ezüstbe váltás. Ugye már mondtam, hogy a SAMU-ban tervezzük a IT architektúrának, vagy vállalati architektúrának a módosításait. Ugye jó esetben a projektek életciklusa során ez a tervből eljut a működő állapotba. A postán sem történik meg ez mindig, de szerintem nincs olyan cég a világon, ahol ez mindig megtörténik. Na minden esetben, amikor eljutunk oda, hogy működő lesz valami terv, akkor azt minden esetben mi állítjuk át ennek a tervnek, meg a rajta szereplő elemeknek a státuszát, hogy amit eddig terveztünk, az mától egy működő eleme a postai architektúrának. Illetve további fontos feladatunk a platform elemzések és elkészítése, illetve a döntéseknek az előkészítése, illetve a platformtáblát azt már emlegettem. Hát az ezeknek az elemzéseknek és döntéseknek a hatására folyamatosan aktualizálódik. Gábor csinált egy ilyen szép színes ábrát, hát nem rajzolta fel rá a több száz rendszerünket, de néhány fontosabb látszik, bocsánat, sok 3-4 betűnyírt az SAP az biztos mindenkinek ismerős, ugye ezt a világos kék részt már emlegettem, ahol a TAT törzsadattár, illetve az integrációs infrastruktúránk, platformjaink vannak. Még ez az NCTM UECM érdekes lehet, csak ez kicsit ilyen postás, ez biztos nincs minden vállalatnál. Az UECM az a országos egységes cím adatbázisunk, illetve menedzsment rendszerünk. Ez egy címreferencia adatbázis, illetve ezt napra készen tartó alkalmazás, ami postán fontos. Illetve van még az NCTM, amit felkerült a szlájdra, az meg az elsődleges feladata, hogy amikor ugye a küldeményeken csak nevet meg címet látunk, de közben nekünk adnak olyan megbízást ügyfeleink, hogy ha mondjuk az én Vasvári címemre küld valaki egy levelet, akkor én meg tudom bízni a postát, hogy legyen szíves azt a Pest megyei aktuális címemre legyen szíves tovább küldeni. Itt az nehézség, hogy amikor megadom a megbízást, lehet, hogy én máshogy írom a nevemet, nekem kész keresztnevem van, és akkor még a márkot, ami akár keresztnévnek is számítható, de esetemben vezetéknél nem is számoltam. Szóval lehet, hogy a valamelyik feladó ráírja a második keresztnevemet, valamelyik nem, és a többi, meg valamikor volt értelme annak, hogy elírtam, hogy ifjabb Márk Miklós, mert hogy édesapámat is Márk Miklósnak hívták, és akkor itt lehet ezt bonyolítani, hogy ugye nem lehet, ha csak karakterre végig megegyező fogadunk el egyezőnek, akkor a viszonylag kis százalék a küldeményeknek engem utolérni Pest megyében. Szóval és akkor ez csak egy rész probléma az egyébként, mert a címeket is lehet sokféleképpen írni. Szóval az a név és címpárosító modul ezt szolgálja, hogy ennek a kihívásnak minél nagyobb arányban meg tudjon felelni a posta, de amúgy ugye az sem jó, hogyha boldog-boldogtalannak elküldjük a másnak a levelét. Ez volt egy érzékeny szolgáltatás, amit tudtommal éppen emiatt nem is tudtunk élesíteni, ahol kibontottuk a levelet és elektronikus formában elküldtük a címzetnek. Ha szemben van a másik oldalán a faluháznak nevezett egyébként utcaházszám az egy, de ott több százan laknak tudomásom szerint, tehát ott, ha mondjuk Nagy Istvánból van 2, a posta csak azt látja, hogy nem tudom a pontos címet, de Nagy István meg az adott utcaházszám, ott azért ez veszélyes, de kibontjuk meg elküldjük. Zárójel bezárva. Vannak még olyan rendszereink, amik az ügyfeleinket szolgálják ki, akár közvetlenül a posta.hu-n, vagy hogyha bemegy egy postahelyre, akkor a ITH nevezetű alkalmazásunk miatt mögött a mi kollégánk ül, de gyakorlatilag a front office-ban szolgáljuk az ügyfeleinket.
vannak ilyen háttértámogató rendszereink, meg küldeményforgalmat támogató rendszereink, itt a zöldel többé-kevésbé, de nem biztos, hogy hirtelen rájövök, hogy melyik, hogy is történt a kategorizálás. Pénzforgalmi rendszerek itt ezzel a lilaszerű színnel, vannak adattárházaink, de igazából ez tényleg csak néhány legfontosabbak közül. Tényleg létezik az a sok száz, amit az első diákban, amelyikkel mutattam. Ilyen kérdeztek közben a HER és a HKH-t, akkor ezt oldjuk föl. A HER az a hírlap, köszönöm a segítséget, az erbetűn gondolkodnom kellett, szóval a hírlap üzletágunk is van, hát értelemszerűen ez egy csökkenő, de még működő dolog. A HKKR az pedig a hibrid rendszer, ami, és most a többi, a két K-betűt nem biztos, hogy fel tudom mondani, de mi csak hibridként hivatkozunk rá. Ez arról szól, hogy elektronikusan megkapjuk az adatot, és mi készítünk belőle egy papíralapú levelet, praktikusan, és így kiküldjük a címzetnek. Például a rendőrség, amikor talán még most is mit csináljuk, ez biztos volt olyan időpillanat, amikor ezt mi nyomtattuk, most nem tenném rá az életemet, hogy ezeket még mindig, de ezt így képzeljétek el, hogy elektronikusan átküldjük a levél szövegét, a címzetet, és akkor mi kinyomtatjuk és elvisszük a címzetnek. Emlegettem már az architektúra alapelveinket, ebből van idei verzió is, amit itt be is tettünk a slide-ban, nem fogom elmondani. És akkor itt kezdődne az én részemben, ezt eddig jut ezt a Gábor, mesélt el most. De nem kellett beérnetek. Ugye már emlegettem a Samut, mint a ennyi Gábor több mint elbeszélte az időnknek, hogyha egy órával számolunk, de lehet, hogy kicsit tovább fogok beszélni, ezért bocs. Szóval, ahogy már mondtam, most már több mint 10 éve a Samut választották az elődeim a postai Enterprise Architecture Management rendszernek, erről osztanék meg néhány gondolatot, főleg, hogy kezelni a prezentációt. Azt már körvonalaztam, hogy Enterprise Architecture Management eszközünk a Samu, de nem csak az. A bevezetéskor is ezzel a céllal vezették be az elődeim, de egyre több eszköz meg adat tekintetében CMDB is kezd válni, mert amúgy az eszköz az alkalmas rá, meg miután nem volt egy jól működő CMDB a postán, és egyre több integrációt építünk ki azokkal a rendszerekkel, ahol egy CMDB-be gyűlhetnek az adatok, egyre több adatkör, illetve eszköz kapcsán CMDB is kezd válni. Az alkalmazások tekintetében ez értelemszerű, hogy mondjuk a Enterprise Architecture modellező eszköz, akár a forrásrendszere CMDB-nek, ugye ugyanúgy a architektúra tervek esetén is ez értelemszerű. A szervereknél már nem annyira, de egyébként most az a szitu, hogy az infrás szerverüzemeltető kollégáink is sokszor a szerverekkel kapcsolatos adatokat, kimutatásokat a Samuban nézik meg, mert van számos menedzsment rendszerünk, és akkor, hogy ő nem látja egyben az összes szervert, akkor be kéne neki lépni a 8 darab vCenterben, nagyságrendileg, meg SCCM, meg Nagios-ben, nem tudom micsoda. Ellenben a Samu-val ezen menedzsment rendszerekkel képítettünk integrációt, úgyhogy neki is kényelmes azokat az adatokat, amit áthozunk a Samu-ban megnézni. Úgyhogy ezt még a szerverüzemeltetők is sok esetben a Samut használják, hogyha a szerveradatokra kíváncsiak egyben. Illetve a szervereknek az alkalmazásokkal való kapcsolatában, meg forrásrendszerként is a Samut használjuk. Ugye ott ahogy mondtam már, a Samuban tervezzük, hogy majd lesz egy alkalmazás, és amikor
élesedik, ezt a SAMU-ban regisztráljuk, illetve az üzemeltető kollégák ott tartják karban, hogy adott alkalmazás melyik kiszolgálókon fut. Vannak még felhős erőforrásaink, amiket elhozunk a Azure-ből, és akkor azt is a SAMU-ban lehet látni, hogy melyik alkalmazások milyen erőforrások tartoznak. Az integrációk és integrációs szolgáltatások, ugye ezeknek ott indul az életük, hogy először tervek a SAMU-ban, aztán már működő integrációk, illetve integrációs szolgáltatások. Hálózati eszközök, ez nagyjából 1,5-2 éve költözött be a SAMU-ba, előtte Excel táblában tartották nyilván a hálózatos kollégáink, hogy milyen eszközök fölött is diszponálnak ők. Most már itt a SAMU-ban van. Szolgáltatások, ugye itt értelmezettek az üzleti szolgáltatások, amit akár külső partnereink számára nyújtunk. Itt egyrészt ennek az adatmodell része is még fejlesztés alatt van, illetve az adattartalma is. Egyelőre a minimumra törekedtünk, volt kormányzati intézmény felé adatszolgáltatási kötelezettségünk is, hogy gyorsan fölvittük azokat, amit be kellett jelenteni, de már ezek a bejelentettek a SAMU-ban vannak, de azért ennél több szolgáltatásunk van, amit muszáj volt bejelenteni. Képességmunkát is így tettetek hozzá, hogy az nincs. Nincsen. Képesség alatt ilyen funkciókat értesz? Vagy... Aha. Hát az eszköz lehetővé tenni, mi nem tartunk itt. Tehát nagyon sok ötlet van, hogy mit lenne érdemes, meg lehetne tervezni, nyilvántartani, de végesek a kapacitásaink. Referencia architektúrát azt már emlegettem, életciklus menedzsment és alkalmazás konszolidációról már kicsit beszéltem. Az életciklus menedzsment, ugye itt a fókuszban az van, hogy mondjuk adott szoftver, platform az meddig támogatott, és mikortól nincsen már gyári látogatás, és nagyon csúnyán néz ránk az MNB, hogyha olyan szoftvereket használunk, amihez már nincs támogatás. Azért jó látni, hogy mik azok az alkalmazásaink, ami ilyen eszközöket használnak. Következő fájlat kicsit másik nézetből ugyanezzel meg fogom tisztulni azokat a sorokat. Ugye itt azt soroltuk fel, hogy milyen kérdésekre kaphatunk választ a SAMU-ból. Megnézem, hogy van egy olyan, ami az előző szlájdban nem szerepel. Például a felelősök, hogy ki a üzleti, meg IT felelős egy adott alkalmazásnak. Milyen SLA vonatkozik az adott alkalmazásra, melyek a pénzforgalmi alkalmazások, ez olyan szempontból, ugye ezt már emlegettem, hogy többféle üzletágban focizik a posta legszigorúbban, ugye a pénzforgalmi alkalmazásokat, meg szolgáltatásokat nézik az auditokon, úgyhogy érdemes kell tudnunk, hogy mik azok az alkalmazások, amik ezt a területet szolgálják ki, meg azok alatt milyen szoftverek, meg kiszolgálók és a többi vannak. Igen, alkalmazások biztonsági besorolása, illetve adatgazdái. Ezt az információbiztonsági osztályunk tartja karban, de szintén a SAMU-ban van a helye. Az előbb említettem a szolgáltatásokat, ugye itt odáig le lehet menni, hogy tudjuk ábrázolni, hogy adott szolgáltatás milyen IT komponensekkel szolgál ki. Talán minden sort kiszúrtam, hogy az előző nem volt rajta. Így néz ki a SAMU nyitóképernyőnk, ha valaki elindítja a SAMU-t. Ugye itt látszanak a különböző rétegek, amikről adatokat, objektumokat tárolunk a SAMU-ban, a technológiai rétegtől kezdve alkalmazás réteg, és így tovább. A tervek az architektúra tervekre hivatkozik. Kicsit SAMU általános, ez mindenhol így van a SAMU-ban, vannak objektumtípusok, amikkel a metamodellben leírjuk, hogy milyen objektumokat tartunk nyilván, és ugye amikor adott típusból létrehozunk egy példányt, akkor az objektum.
hasonlóképpen a tulajdonságtípus egy objektumtípusnak egy mezője, és amikor egy adott objektumnak a tulajdonság paraméteréről beszélünk, akkor azt tulajdonságnak hívjuk. Az objektumok között kapcsolatok, viszonyok építhetők ki, tudunk hivatkozni az egyik objektumtípusból a másikra. A válogatások olyan szempontból fontosak, hogy ezek határozzák meg, hogyha egy reportot, jelentést nézünk, akkor a adatbázisban lévő nagyon sok objektumból mi az, ami rákerüljön az adott listára, rajzra, speciális jelentés, és akkor gyorsan fel is soroltam azt a 3 jelentéstípust, amit a SAMU támogat. Ugye a diagramok, ezek a rajzok, listák azok ilyen listák, megmagyarázom. Speciális jelentés az meg nagyjából bármi lehet, ami XML-lel meg XSLT-vel leírható, és ott hivatkozhatók a SAMU-ban lévő objektumok és feltehetők erre a kimenetre. Ugyanaz egy kicsit máshogyan, grafikusabban, az objektum típusok azok a metamodellnek a részei, és akkor példányok ott látjuk a második oszlopban. A válogatásban ezeknek már csak egy része kerül be. Ha az alsó válogatást nézzük, ott egy olyan válogatást definiálta képzeletbeli SAMU admin, vagy Power User, ahol egy típusú objektumtípusnak az összes példányát mondjuk belevette a válogatásba. A felsőnél meg ott látszik, hogy kapcsolatokat is be lehet venni a válogatásba, és akkor ezek megjelennek a outputon, ami lehet rajzos jelentés, ilyen a felső 2, vagy lehet egy lista, ilyen az alsó példa. Harmadik nézetben kicsit bővítve az előzőt, itt mondjuk a tetején elindulunk a való élettől, és akkor adatfeltöltéssel ennek a adatai bekerülnek a SAMU adatbázisba, amiből válogatással ki tudjuk szűrni azt, amire nekünk szükségünk van, és a végén itt kijön például lista vagy rajz formájában, de ezt a rajzbeállítások, amiből vannak generikusak, illetve adott rajzra is adhatunk meg beállításokat, vagy a listasablonok tudják módosítani. Ez volt eddig mondjuk a SAMU dobozról pár info, és akkor kicsit hogy is néz ki ez a postán. Amit most láttok, ez az a metamodell, amit a elődeim, kollégáim megálmodtak a SAMU bevezetésekor 2013-ban. Talán ez úgy nézhetett ki, lehet, hogy valahol 2014-et írtunk. Én most így akkor nem itt lévőként azt rakom összefejben, hogy 2013-ban indult a projekt, és 2014-ben indulhatott élesben. Ugye ezt a 5 réteget, illetve rajta lévő objektum típusokat és közöttük lévő kapcsolatokat álmodták meg, találták ki. Azt hallom a kollégáimtól, hogy túl nagyra lőttek annak idején, de egyébként most sincs sokkal kevesebb, csak dolgoztunk azóta rajta 10 évet. Következő szlájdon bemutatottak legyenek. Látszik, hogy itt közben egyel több réteg lett, megjelent a szolgáltatás réteg. És egyébként, hogyha belenézünk részletesen, ezt most szerintem nem fogom megtenni, akkor látszik, hogy azért nem pont ugyanazok a objektum típusok vannak, de azért vannak olyanok, amik kitartottak 10 évig, meg vannak újak, meg vannak, amik eltűntek, és egyébként ez 2025-ös számhoz igaz, de egyébként mai nap nem is pont teljesen ugyanez van, mint amit most itt látok, egy-két dolgot már azóta is, ez így nagyjából év elején volt igaz, de azért az előadás lényegét ezt nem befolyásolja. De néhány objektumtípus kiszúrhatunk, hogy a technológiai rétegben laknak például a kiszolgálók, meg a hálózati elemek, illetve a szoftverek. Egyébként a legfontosabb, és középre is került szerencsés módon az alkalmazás az objektum modellben, mert ez a legfontosabb objektum, meg amúgy a legtöbb tulajdonsággal is rendelkezik, tehát nagyságrendben 170 tulajdonságot tartunk nyilván a alkalmazásokról. Üzleti rétegben a folyamatok, szervezeti egységek, irányítási rétegben lakik az
architektúra terv, ahol tervezzük, hogy milyen változásokat fogunk majd eszközölni a projektekben a architektúránkon. Van egy szűk adatrétegünk is, ahol a adatköröket tartjuk nyilván. Kicsit más nézetben ugyanaz is koncentrálva az alkalmazásokra. Alkalmazásokból vannak üzleti alkalmazásaink, illetve technikaiak. Az alkalmazásoknak lehetnek komponensjei, ilyenek például a mikroszervizek. Az alkalmazások között vannak integrációk, amiket integrációs szolgáltatások szolgálnak ki. Tavaly vezettük be az információs rendszer objektumtípust itt az alkalmazások fölött, és úgy az alkalmazások alatt virtuális és fizikai kiszolgálók vannak, amik valami hálózati eszközökben vannak bedugva, és itt az architektúra terveken tervezzük mindennek a módosítását. Így néz ki az adattár, vagy repozitóri a SAMU-ban. Itt is a bal oldalon látszanak azok a rétegek, amit az előbb ott a vízió ábrában láttunk, és így nyitogatjuk, de ugye ez egy kép, úgyhogy itt most nem tudom kinyitni, akkor látjátok az egyes rétegek alatt a ott szereplő objektumtípusokat. És hát itt látszik, hogy 995 darab alkalmazás volt, amikor ezt a fotót csináltuk. Ez azért vagy háromszoros, mint amit első szlájdon bevallottam, hogy alkalmazásunk van, mert hogy ebből benne van az összes státuszunk, tehát hogyha itt látjátok a listát, itt látszik, hogy vannak megszűntek is. Tehát itt a 10 év alatt megszüntetett alkalmazások is benne vannak a nyilvántartásban. A SAMU nem felejt, beleértve azt is, hogy historiban tudjuk nézegetni, hogy melyik adatot kimódosította, megdorgálni, megdicsérni, észrevenni, hogy ki volt az elkövető, meg kinél lehet az info, hogy miért kellett azt módosítani. Ez alatt a bő 10 év alatt jó sok integrációt építettünk ki a rendszerekkel, amit már így röviden említettem, de nem is ezt a szövegeset mutatom inkább, hanem a következőt, ami több szempontból is jó. Egyrészt ez is egy jó példa, egy rajzos jelentés, amit lehet készíteni a SAMU-val. Másrészt itt pont azt látjuk, hogy a SAMU-nak az architektúrája hogy néz ki. Egyrészt vannak alulról kezdve klaszterben vannak szervezve az alkalmazás kiszolgálók, azért van belőle 4 darab, mert van egy tesztkörnyezet, meg egy éles környezet. Ha valakinek nagyon jó, aztán a TSV-vel kezdődő az a tesztkörnyezet. Látszanak alulról harmadik sorban az SQL szervereink, és van egy tesztkörnyezeti, meg egy éles, és akkor fölül látszik, hogy milyen rendszerekkel építettünk ki integrációkat. Volt jobban elolvasni, az Azure-ból hozzuk az Azure erőforrásokat, resource groupokat. Ez a DevOps szerver olyan szempontból érdekes, és ezt nem is tudom, hogy az előbb mondtam el, tehát most mondom el, hogy CI/CD folyamatokban, amiből most az integrációs, ugye felsoroltam most már számos integrációs platformunkat, most eljutunk oda, hogy már 5 integrációs platformon is van olyan CI/CD folyamatunk szinte, ahol a SAMU-nak nagyon fontos szerepe van, olyan szempontból, hogy nem lehet már tesztkörnyezetbe se olyan integrációt telepíteni, ami nincs a SAMU-ban ábrázolva. Tehát ez egy nagyon fontos eszköz arra, hogy a enterprise architektúra modellünk és a valóság közötti szinkront fenntartsuk. Tehát, hogyha nem tudja kitelepíteni, akkor legrosszabb esetben telepítés előtt kénytelen lesz a tervező berajzolni a SAMU-ban, hogy van egy ilyen integráció, meg egy ilyen integrációs szolgáltatás. Illetve a másik fontos lépés, hogy amikor kimegy élesbe ez az integrációs szolgáltatás, akkor a státuszát is átállítjuk automatikusan a SAMU-ban, tehát ez is azt szolgálja, hogy a valóság és a SAMU szinkronban legyen. Ilyen, ez a DevOps szerverünk, ez 2 ilyen integrációs platformot, a CI/CD megvalósításáért felel, és van itt 2 zöld nyíl, hogyha látjátok a színeket. A fekete nyilak a élesben működők, a zöldek azok meg a tervezettek. Egyébként itt a emlegetett Lightway integrációban, és itt lehet, hogy tudok
puskázni. Igen, a Camel Key az ment felből, a ActiveMQ-t használunk a aszinkron integrációkra, és az még tervszinten sincs rajta, hogy mit fogunk majd a batchre, vagy nem Airflow. Igen, köszi. Igen, az meg, de jó, hogy van itt kolléga is, aki nálam jobban emlékszik, akkor az Airflow-t fogjuk használni. Ezeknek egyébként a SAMU oldali komponenseivel már elkészültünk, a hívó oldal még dolgozik, úgyhogy azért tervezett fejlesztés alatt lévő zöldek ezek. Törzsadaptárat említettem, hálózati felderítő, az IP Explorer, onnan hálózati eszközadatokat, illetve a hálózati eszközök között lévő kapcsolatokról kapunk adatokat, ez is a SAMU-ban megtalálható. Build-centert már emlegettem, ebből nagyságrendileg 8 darab van, Navigosztól is jönnek szerveradatok, PDR, ez a Project Development and Resource Management rendszerünk, ha jól idézem fel, itt többek között a timesheetek vannak, meg a projektnek a státusza, vele is van integrációnk, a IPR SemiSite-tól kapjuk a szoftvereket, mik azok a szoftverek, amire jogosultság van a postának használni. Ugye ez olyankor hasznos, amikor a SAMU-ban jelezzük, hogy az adott alkalmazást milyen szoftverekből építettük fel. Ugye van olyan, hogy ez egy az egyes kapcsolat, de lehet olyan alkalmazás, amit 5 féle szoftverből raktunk össze. OpenShift-ből jönnek a mikroszervizek, amik ott valósultak meg, az Exchange-el meg leveleket küldünk ki a SAMU-ból, mindenféle értesítéseket. Még egy ilyen architektúra terv jelentést tettem ide fel példának. Ugye ez az architektúra tervnek a vizuális megjelenés, ahol látszik, ezek a címkék jelölik, hogy mi az, amit törölni tervez az adott terv, van zöld create, amit létrehoz az adott terv, aztán vannak olyan architektúrák, amit modifálja. Itt a zöldek az információs rendszerek, és a dobozok azok az alkalmazások. Hát van olyan, ahol látszik, hogy egy információs rendszer az több alkalmazásból állhat, a többi az ilyen egy az egyes, ahogy látom. Ugye itt is látszanak a köztük lévő integrációk, azt már az előző szlájdon megtanultuk, hogy a fekető már működik, a zöld az meg egy terv vagy fejlesztés alatt van. Milyen folyamatokban, feladatokban van fontos szerepe a SAMU-nak? Tervezés, integrációs CI/CD már elhangzott, release management, ugye amikor release-elünk élesbe kiadunk valamit, akkor SAMU-ban is, hát ezt még nem tudtuk automatizálni, hogy ez automatikusan történjen meg, hogy az alkalmazás is működővé váljon a SAMU-ban, úgyhogy ezt én állítgatom kézzel. Az infrastruktúra és alkalmazási üzemeltető kollégák ezt nagyon sok mindent a SAMU-ban tartanak nyilván, tehát hogyha szükségük van valami kézzel nyilvántartandó adatra, adja magát, hogy a SAMU-ban tartsák ezeket karban, amikor ott már egyébként az adatok nagyon sok százaléka ott van, amit tudunk, azt elhozunk automatikusan integrációval, és csak azt kell oda mellé írni, ami még úgy van időnként felmerül. És egyébként azt már említettem, hogy a információbiztonsági területünk is itt tart, nyilván a biztonsági szempontból besorolás és a többi adatgazda fontos adatokat. Szerepkörök a business analysztek, tervezők, architektek, rendszerszervezők. Hát nagyjából mindenki, aki a informatikai folyamatban részt vesz, használja a SAMU-t. Az auditorok, hát ők ugye vannak belső ellenőreink, auditoraink is, ők saját jogon tudják nézegetni, de amikor külső audit van, akkor is mutogatjuk a SAMU-t, mert nagyon sok nyilvántartásokra meg szoktak kérni ilyen offline riportokat is, és egyébként az auditorokról általában piros pontot kapunk a SAMU-ra, meg azok szereplő nyilvántartásokra. Mi az, amin ott dolgozunk? Szolgáltatáskatalógust készítünk a SAMU-ban. Ennek azért szerintem inkább a szolgáltatásmenedzsment rendszerben lenne a helye, de a szolgáltatásmenedzsment területünk úgy ítéltem meg, hogy ez a SAMU-ban előbb fog elkészülni, meg
több lehetősége van, mint szolgáltatás menedzsment rendszerünkben. Nem mondanám el az összeset. Van már olyan, ami meg is valósult. Mondjuk ugye azt talán mondtam, hogy sok meg átmehetett, hogy sok rendszerből gyűjtögetünk adatot, de nem csak gyűjtünk. Itt például ez a PVSR integráció, itt publikálunk adatokat, amit a Performance Advisor fog majd használni, tehát a hálózati eszközökről egyrészt gyűjtünk adatokat, másrészt sok mindent kézzel karban tartanak a SAMU-ban, és akkor ezt meg is mutatjuk a erre igényt tartó rendszereknek. Idén lesz egy nagyobb verzióváltásunk, illetve a új nagy verzióban workflow képességgel bővül a SAMU, úgyhogy azt is szeretnénk majd használni, válni. Vannak ötleteink, hogy mire lesz ez hasznos a SAMU-ban. Ezt már említettem, hogy a CI/CD folyamatok egy része még kialakítás alatt. Ami még érdekes lehet és újdonság, ugye említettem az életciklus adatokat, azoknak a helyét már megcsináltuk a SAMU-ban, de jelenleg ez ilyen kézzel karbantartós, hogy az üzemeltetőnek csak be kell írni, hogy a Windows 2012-nek mondta valamit, meddig van gyártói támogatása, de úgy látjuk Atollal közösen, hogy ők találtak egy olyan működőnek tűnő adatforrást, ahol külső forrásból majd el tudjuk hozni ezeket az adatokat. Szóval erre tervezünk egy proof of conceptet csinálni, hogy meg tudjuk-e kímélni attól az üzemeltetőinket, hogy ezt ők vadásszák le a netről, meg írogassák be, meg ugye azért ez szokás a gyártóknak módosítani ezeket a támogatási dátumokat. Ilyen érdekes feladaton dolgozunk idén. Ez a jövőbeni tervekhez lett egy showstopper, de ezzel most nem intaklak titeket, ezért került ez a jövőbeni tervek szekcióba. Említettem, hogy szolgáltatást sokat is nyilván tudunk tartani a SAMU-ban. Itt egy szolgáltatásláncot látunk bennünk, egy érdekes használat a SAMU-nak, ahol fel tudjuk rajzolni, hogy a MPL API szolgáltatást, amit külső partnereink használnak, azt milyen postai IT komponensek állnak ki. A piros felkiáltójel azt jelenti, hogy az adott komponens, ha nem működik, akkor ez a szolgáltatás nem működik. És akkor van itt olyan néhány olyan szolgáltatás, ami akkor is működik, hogyha ezek nem elérhetők. Ez szerintem egy nagyon hasznos eszköz arra, hogy lássuk, hogy ha valami kiesik, akkor melyik szolgáltatásunk nem fog működni. Ebben is segítünk a SAMU. Egy ilyen tankönyvi slide, hogy a application cleanup and retirement, talán ebből rövidítettük a ACR projektünket, hogy érdemes ezt csinálni. Ugye jó tudni a alkalmazásokról, hogy mi annak az üzleti értéke, meg a technikai minősége, ezeket nyilván tartjuk a SAMU-ban. Értelemszerűen az üzletértéket az üzlettől próbáljuk beszerezni, hogy szerint ez mennyire hasznos, a technikai minőséget, meg IT-n belül próbáljuk összerakni, hogy ez mennyire oké technikailag ez az alkalmazás, és akkor nem olvasok fel, meg mondom el az egészet, de talán értelemszerű, hogy melyik negyedben lévő alkalmazással mit érdemes csinálni. Ezt csak azért tettük fel ide ezt a tankönyvi szlájdot, hogy legyen hova kötni azt a SAMU speciális riportot, ami ebben segít minket, hogy egy ilyen Magic Quadrantba fel tudja rakni az alkalmazásainkat, és akkor vizuálisan is látjuk, hogy melyik alkalmazásunkkal mi a teendő ACR szempontból. Referencia architektúrát már emlegettem, van ehhez egy csinos ábránk is, így néz ki a felső szintje a postai referencia architektúrának, amit összeraktunk. És egy kérdés érkezett, amit az előbb mondtál, ez a tájmodell alapul,
Ebben így kell mondani, hogy time vagy primer. Itt biztos kiderül, hogy én nem vagyok eléggé képben a témában. Kísértetiesen hasonlít, és csak kíváncsi voltam, hogy abból merítettetek-e, mert mi azt használjuk, vagy kezdjük használni. Bevallom őszintén. Abban végig ugyanez van, tehát ez a 4 darab lehetőségnek a angol nyelvű megnevezésének a rövidítése, a time. Erre nagyon jó az esély. Az az igazság, hogy ebben a referencia architekt, most nem az a kérdés, hanem az ACR, ugye? ACR-ben én csak érintőlegesen vettem részt, úgyhogy nem fogom tudni megválaszolni a kérdésedet, de hogyha nagyon hasonlít rá, akkor nagyon jó az esély rá, hogy a kollégáim, illetve a projektben résztvevő tanácsadó innen merített ötletet. Oké, köszi. Hát bocs, hogy tőlem most csak ennyit ellett. Referencia architektúrának a felső szintjét látjuk, ezt raktuk össze, és akkor ehhez vannak kötve egyébként a valóban létező alkalmazásaink. Ugye itt látszik, hogy a létező folyamatokból indultunk ki, meghatároztuk, hogy egy ideális világban milyen referencia alkalmazásoknak kellene létezni egy zöldmezősen megszülető magyar post az ERT-n, és akkor összekötözgettük, hogy ehhez képest a valóság hogy néz ki, melyik referencia alkalmazás helyett van 2-3, melyik az, ami ugyan kellene, hogy legyen, de egyesre szolgálunk ki. Köszönöm szépen a figyelmet, kérdezzetek, és fogyasszatok helyben lévők. Jó, mert pont látom a képességmódon az adatban, vagy az előző alapon. Azzal nincs, azt fel, és hogy nem tervezted. Manuális betöltés van, lehetne egyébként. Tehát a SAMU nagyjából bármilyen forrásból hajlandó adatokat betölteni. Itt egyelőre manuális betöltés van, Excelben megszöröz és betöltjük. Úgyhogy ilyen módon nem kézzel írogattunk be, de hát ilyen köztes állapot van, nem napi szinten. Igen, de ez a manuális interfész típusú, de azért nem én gépenem be. Karasz vagyok. Azt szeretném kérdezni, hogy a szolgáltatásmenedzsment folyamatokkal össze van ez olyan értelemben lőve, hogy például a change management folyamatban, ha jelentkezik egy változás, akkor azt mondjuk le kell követni a SAMU-ban, és akkor ezzel mondjuk ki lehet esetleg kényszeríteni azt, hogy up-to-date-ebb legyen a nyilvántartás, vagy inkább ilyen időszakos kampányokat igyekeztek ezt up-to-date-en tartani, hogy mi erre a jó módszer, hogy mit csináltok ti? Hát kezdjük azzal, hogy mit csinálunk mi. Hát ez ilyen manuális módon működik, tehát ugye tehát az integrációs architektúránkban, vagy hogy nevezzem, történő változások, azok automatikusan megtörténnek a SAMU-ban. Ugye ezt szolgálja ez a jelenleg 2 élesben működő, meg 3 éppen kialakuló CI/CD folyamat, hogy ott, amikor telepítik a különböző környezetekbe, egyrészt a SAMU-ba is bekerül, hogy melyik környezetben mikor telepítették, és amikor élesbe telepítik, akkor működővé is válik a státusza. Tehát mondjuk itt állunk a legjobban a integrációs platformjainkkal kiépített integrációban. Egyéb fronton nem ennyire jó, de azért nem is annyira rossz a helyzet. Ott az történik, hogy hát ilyen manuális integráció van, tehát benne vagyunk a változáskezelési folyamatban. Egyrészt a mi jóváhagyásunk is kell most már ahhoz, hogy valami változás megtörténhessen. Ez azért előre lépés ahhoz képest, ahonnan a változáskezelési folyamatunk indult. És akkor itt szúrós szemmel szoktam nézni, amikor nincsen architektúra terve mondjuk egy alkalmazás bevezető projektben, aki egyébként a jövő héten telepíteni élesben, de a SAMU-ban ennek semmi nyoma nem látszik. De ez most ilyen manuális munka, és egyébként nem is nagyon tudom, hogy
erre mondjuk milyen automatizmus tudnánk bevezetni a jelenlegi postás. Igen, ide akartam majd kiukadni a végén, hogy a workflow erre is jó lehet, hogy a változás kezelési folyamatban is segíthet nekünk kikényszeríteni azt, hogy a SAMU-ban is megtörténjen az, ami az életben megtörténik. Szóval most az van, nem tudom, azt a mondatot befejeztem-e, hogy ezért manuális módon megy, és manuális módon tartjuk fenn a szinkront a valóság meg a SAMU között a változási kezelési folyamat részeként is. Köszönjük. Szia, Sándor Zsolt vagyok. Köszönöm szépen a prezentációt, nagyon érdekes és izgalmas volt, és lenne egy-két kérdésem így főleg SAMU-val kapcsolatban. Az egyik kérdésem az, hogy itt elég sokat ugye beszéltetek, hogy a különböző rendszerekből töltötök be adatokat ugye a SAMU-ba, mit tudom én, itt ugye pont ez a diagram van megnyitva, hogy mit OpenShift-ből, meg talán valami Azure-ös dolog is volt. Ezeket ti fejlesztettétek le, vagy ezt a beszállító, tehát a SAMU fejlesztője adja, mint egy modult, vagy ezt hogyan kell elképzelni? Van egy integrációs modulja a SAMU-nak. Egyébként lenne jogom nekem is ott ilyen integrációs jobokat készíteni, meg ha nagyon ráérnék, meg igazából akkor meg tudnám ezt csinálni, de azért ez beszállítói feladat, tehát van support, aminek a keretében ezt az Atoll elkészíti. Aha, oké. És talán az első szlájdok között volt egy olyan, hogy LeanIX-et nézitek, hogy esetleg arra átállnátok. Nem tudom, hogy eddig nem? Ez csak egy ilyen... Nem a mondat elején, tehát ott valószínűleg a licencdíjnál bukik ez el, meg a Magyar Postának a erre szállható forrásainál. Egyébként olyan, de nem csak itt, tehát igazából elégedettek vagyunk a SAMU-val. És azért elég sok munkát fektettünk ebbe bele, postán belül is, meg a szállító is sokat dolgozott azon a mi megbízásunkból, hogy ez a sok integráció elkészüljön, meg ugye mutattam a annó tervezett adatmodell, meg a mostani között azért ezen is jó sokat dolgoztunk, tehát biztos, hogy a LeanIX-es gondolom, hogy ott azért dobozból több képesség lehet, de amire az egy jól működő rendszer lenne a SAMU, az azért a postán, össze-vissza beszélnek, bocs, azért az sok munka, vérverejték forrás lenne. Szóval a Gábor által feltett hivatkozás minden bizonnyal arra vonatkozott, hogy nézegetjük ott az objektum modellt, hogy milyen olyan ötlet van benne, amit akár a postán is tudnánk használni. Nem tervezzük a SAMU-t kiváltani. Oké. És még egy olyan kérdésem lenne, hogy módszertanilag ti használtok mondjuk TOGAF-ot, vagy bármi mást, és ha igen, akkor milyen mélységben, mennyire foglalkoztok azzal, hogy mondjuk a TOGAF által definiált különböző architekturális architecture repository, meg a többinek meglegyen a megfelelője, vagy tehát így az nálatok is meglegyen, vagy egyáltalán nem, vagy részben, vagy tehát így ezzel kapcsolatban nem tudom, tudsz-e valamit mondani, hogy mert ugye látom, hogy alapelvek vannak, tehát hogy bizonyos dolgokat látok itt megjelenni, de hogy ez így szándékos, vagy így sikerült, vagy... Nem véletlenül igyekszünk a fogak szerint működni, de azért biztos, hogy nem sikerül minden szempontból. Okay. És kiegészítést a történelmi háttért, mert itt a történet, amire Miklós visszatért, hogy nagy részt a SAMU bevezetéstől volt igazán kimondva, és a megelőző időszak az csak nagy vonalban. Hát az a bizonyos alapelvek táblázat, amit megjelent, annak az őse, még az előtti verziója, az kifejezetten a TOGAF-ból származott. Tehát az egy újdonság volt 10-valahány évvel ezelőtt, hogy a Magyar Postáról, én már nem emlékszem, de 20-valahány ember vett részt egy
tanfolyamon. Ezt csak azért tudom, mert azt éppen nem tartottam ezt a tanfolyamot, és annak a gyakorlati része volt az, hogy a tovább publikált alapelv készlet egy posta specifikusat alakítsunk ki, tehát ott egy gyakorlat volt a tréningen, de nyilván ez valahol őse annak a ma is létező alapelvgyűjteménynek, tehát az egyezés az nem a véletlenül, hanem az ilyen formán alakul ki. Úgyhogy ha ilyeneket véltél felfedezni, akkor annak megvan az oka, hogy ez néha így. Így van. Ez még 7-es volt, ha jól néztem az elveket, mert még viszonylag szűk volt. De felismerhetően. Igen. Ezért is kérdeztem, egy gyanúsan ismerős részeket véltem felfedezni, és így sejtettem, hogy azért van valami turpisság a történet mögött, de így akkor mégis a kérdésre meg lett a válasz. Köszönöm szépen. Igazából ennyi lett volna, nagyon érdekes volt, köszönjük szépen. Örülök, ha érdekesnek találtad. Ha már csak még ilyen kiegészítést tettek ilyen történelmi vonatkozásokra, hogy itt a referencia architektúrát is többször említetted, meg mutogattad is, annak csak annyi közel van a történethez, hogy az Egyesület életében azt hiszem, hogy akkor volt utoljára ilyen portfóliói olyan klub prezentáció, amikor pont erről számoltatunk be, hogy egy 3 oldalon a referencia architektúra magyar postán, és akkor ez valahogy ilyen kérdőjelesen volt a cipor, de egyáltalán akkor miért lehet azt. És azóta ugye eltelt 3 év, és most már utáról beszélni, hogy ez az ilyen csodat, meg milyen értelmes válaszol. Kérdezzetek bátran, ha van még kérdés. Erről eszembe jutott az, amit a Tamás mondott arról, hogy a referencia architektúra és ez a valóságos modell, az hogyan van egymással kapcsolatban? Vagy az a referencia architektúra, ez csak egy rajz, vagy egy ilyen távoli tervként magatok előtt lebegő, önmagában álló dolog, vagy ez össze van kötve, tehát hogy bizonyos részei már mondjuk amik megvalósultak, akkor azok valamilyen módon láthatók, hogy rákattintasz a referencia architektúra valamelyik részére, és akkor látod, hogy ott mik valósítják ezt meg, vagy mi ez a kapcsolat? Megvan a kapcsolat, igen, a Samuban. Nem kényeztettük el magunkat még erre vonatkozó jelentésekkel, de adatszinten létezik, és ilyen listaformában, de egyébként van ilyen bétás jelentés is róla, de úgyhogy válaszolva a kérdésre, igen, ezt minden alkalmazásnál vagy hát nyilván tartjuk a Samuban ezt a kapcsolatot, hogy melyik referencia alkalmazásnak, melyik valódi alkalmazások felelnek meg, és akkor itt eshet ki ebből ugye, hogyha lennének ilyen projektek, de nincsen, hogy tömjük be a lyukakat, meg szüntessük meg a duplikátumokat, de amikor ránézünk egy ilyen felső képre, akkor ez látható, hogy mi az, ahol túl sok alkalmazás van azon a területen, amit egy referencia alkalmazással lehetne támogatni, hogy nem lenne történelme a postának, meg a Posta IT-nak, ahol bejönnek a különböző rendszerek, meg lehetőségeink ennek a optimális referencia architektúra irányba terelésére. Köszönöm szépen. Most ez a csoport most. Az EA csapat az 4,5 fő, beleértve az osztályvezető Károly Gábort is. A félfőt meg úgy kell érteni, hogy van egy gyakornokunk, aki napi 4 órában évvégéig még velünk van. Úgyhogy így van. Akkor a SAMU használ. Igen, erről még érdemes lett volna. Ott azt egy nagyon szép lista, és ott azt úgy éreztem, hogy lehet, hogy unjátok, ha ilyen sokáig beszélek, de ha már kérdés merült fel, akkor veszem a bátorságot és visszalapozok, mert ez érdekes lehet, főleg, ha tudnám használni. Aha, megy ez csak lassabban. Ki emlékszik, hogy hol volt? Szóval nagyon sok szerepkör, tehát EAK tényleg 4,5-en vagyunk, viszont nagyon sok szerepkör használja. A BA-k azok ott kezdik nézegetni, hogyha bejön egy igény, akkor vajon
milyen olyan alkalmazások vannak, ami azt az üzleti folyamatot, azt a postai terméket kiszolgálják. A tervezők ott kezdik el megtervezni, meg erről sokat beszéltem, architektúra tervek ott készülnek. Azt is említettem, hogy a biztonsági területünk minden ilyen, egyébként ezek papíron is elkészülnek, ezek a adatgazda kinevezések, megbízások, nem tudom micsoda, én vagyok felelős az adatokért és a alkalmazásért papírok, de egyébként ez elektronikusan a SAMU-ban van meg, tehát valaki keresni akar, a papírokat nyálazza, hanem a SAMU-t. A projektvezetők is, amelyiknek van késztetése arra, hogy kicsit lássa a technikai környezetet is, ők is a SAMU-ban nézegetik ezt. A release és változásmenedzserek, ugye itt volt a változáskezelési folyamat kapcsolatban is kérdés, készítettem nekik is külön jelentést, ami az ő igényeiknek felelt meg, és ők is nézegetik a SAMU-t, illetve a szerverhálózat üzemeltetők, alkalmazás üzemeltetőket nem részleteztem, de ők nagyon sok adatot a SAMU-ban tartanak nyilván, meg nagyon sok mindent onnan kérdeznek le, meg feladatuk is. Van egyébként egy gyönyörű utasításunk is arról, ilyen szép formalizált postai szabályzat, hogy kinek mi a dolga a SAMU-ban, melyik adatkörnek a karbantartásáért, melyik szervezeti egység, illetve melyik szerepkör felelős, úgyhogy őket itt felsorolgattam, ők mind ebben is meg vannak említve, hogy már pedig a szerver adatot, amit manuálisan kell karbantartani, az a szerver üzemeltetési csoportnak a feladata, felelőssége. Auditorokat emlegettem, hogy a sajátjaink ők mindent látnak, meg szóvá is szokták tenni. Most volt éppen 2 belső ellenőrzésünk is, ahol SAMU-s feladatok is kiesnek belőle, és ami szintén érdekes lehet, ott nagyjából 2 éve a adatgazdáknak és a kulcsfelhasználóknak is készítettünk egy olyan felületet, ahol hozzájuk, tehát azokat az alkalmazásokat, illetve a velük integrált alkalmazásokat és a között lévő integrációkat látják read-only módban, meg az adataiknak a 3/4-ét, aminek ő az adatgazdája vagy kulcsfelhasználója. Ott jócskán megugrott a SAMU usereknek a száma, mert sok kulcsfelhasználónk és adatgazdánk van, de azért nem ők a legaktívabb SAMU felhasználók, de ők is rá tudnak nézni, hogy na akkor az informatikai nyilvántartásban mi az, ami szerepel az ő alkalmazásaikról, időnként segítenek is aktuálisabbá tenni, de egyébként zaklatjuk is őket, tehát ez is egy workflow ötlet, hogy az a bevált gyakorlatunk, hogy évente megkérdezzük az adatgazdákat, hogy a hozzájuk tartozó alkalmazásuk egyrészt ott a funkció leírás az még őnek is, a fejében az van, mint ami a SAMU-ban, meg ő neki mi a terve azzal az alkalmazással, ugye ez jó lehet arra, hogy üzleti hasznosság kapcsán hogy látja az adatgazda terület adott alkalmazást, úgyhogy nagyon sok szerepkör, szervezeti egység felhasználó használja a SAMU-t, illetve tartja karban az általa karban tartandó adatokat. Ennek minden előnye és hátrányával, mert minél többen tartunk karban adatokat, annál többen tudunk hibázni, de annál több hasznos információt is tudunk napra készen tartani, és annál többen tudják ezt használni napi munkájuk során a SAMU-ból. A csúnya kérdés, hogy értékeled, vagy hogy értékelitek, hogy milyen minőség az adat, ami lenne. Tudom, ez kicsit szubjektív, csak hogy tényleg az van, hogy odafordultak, és minden megvan benne, vagy odafordultak, és ezt még 17 helyen javítani kéne. A SAMU-ban vannak általánosságban azt tudom, egyébként nagyon sok adat, tehát csak az alkalmazásokról, ami a több tucat objektum típusból talán mondtam is, hogy nagyjából 170 adatot tartunk nyilván. Kizárt dolog, hogy legyen olyan időpillanat, amikor minden aktuális, de a SAMU-ban vannak a
naprakészebb, használhatóbb adataink, és hogyha észrevesszük, hogy valami nem aktuális, akkor a mi dolgunk, azt javítjuk, meg egyébként nekünk a feladatunk zaklatni az összes mindenki többit, hogy úgy látjuk, hogy valami nem naprakész, tehát itt soroltam, hogy hány aktív kiszolgáló van a Samuban, ott azért többszörben mernék fogadni, hogy annál kevesebb aktív szerverünk van, csak akinek ez a dolga nem állított a kivezetetre, de hát ott is erőforrás problémák vannak, nem mindig ez a legfontosabb feladat, de mondjuk amikor a auditorok szóvá teszik, hogy szerintük valami nem úgy van, akkor ez is segít abban, hogy legyen nagyobb motiváció a adatminőség javítására, hogy mindig van ebben mit előrelépni. Ugye a legjobb az, amikor, és ezért is törekszünk minél több integrációt kiépíteni, tehát amikor forrásrendszerből automatikusan el tudjuk hozni az adatokat, az a legkutibb, meg ott legfeljebb azért rossz, mert a forrásrendszerben is rossz, meg egyszer kell erre több erőforrást szánni, amikor elépítjük az integrációt, de hát nagyon sok adatot ugye manuálisan tartunk nyilván, ahol ugye soroltam is, hogy mik azok az adatok, ahol a forrásrendszerok nem megúszható a tudomány jelen állása szerint, hogy azt valahol manuálisan karban tartsuk. A jó hír az, hogy egyre több ilyen nyilvántartás a Samuban van, és azt egy helyen kell megtenni. Szóval van teendő, de szerintem nem állunk rosszul. Persze mindig mielőtt a MNB-nek elküldjük a Samuból generált listát, azért átnézzük, de ez nem megúszható, de mondjuk ez jó apropó is arra, hogy akkor másnap, mert akkor Samuba is aktualizáljuk, és akkor másnap már javult a adatminőség. Majd a workflow az ennek kicsit segít. Igen, ugye itt a adatgazdák felé ez általában éves molesztálás, ezt ilyen e-mailes, Excel-es formában tettük. Ez az egyik workflow esélyes, hogy majd a workflow segít nekünk molesztálni az adatgazdákat, meg egyébként a másik, meg ahol a workflow, és talán ez lesz az első, most minden tervező hozhat létre alkalmazást a Samuban, ennek minden előnyével és hátrányával, rögtön föl tud kerülni az ő architektúra tervére az általa tervezett, de azért, hogyha egy hónap múlva kitaláljuk, hogy hát éppen ott van a másik, inkább azt kéne továbbfejleszteni, akkor lehet, hogy jó lenne ezt egy hónappal előtte mondani. Egyébként most nem állunk annyira rosszul, mert erről rögtön kapunk és ugye volt change integráció, jön a e-mail, hogy valaki fölvette egy alkalmazást, úgyhogy rá tudunk koppintani az órára, ha nem értünk vele egyet, de ez az egyik terv, hogy itt lesz egy ilyen, hogy az EA-k is azt gondolják, hogy itt érdemes egy új alkalmazást létrehozni. Bár egyébként ez a döntés azért nem az EA kezében van, de itt ez egy olyan döntési pont, ahol hivatalosan a IT Architect Board mondhatja ki, de ugye oda már illene úgy bemenni, hogy van egy Samu architektúra tervünk arról, hogy miért is gondolja úgy a tervező, hogy behozna egy új alkalmazást a postára. Hát ez egy kicsit ilyen rókafogta csuka, de most az a gondolatunk, hogy erre például egy workflow-t létrehozunk. Architect-boardon csak vezetők vannak továbbra is, vagy vannak se? Hát ugye Értem szavazati joggal. Szavazati joggal igazgatói szinten, ugye most a vezető a CIO lesz, illetve a ER csapat vezetőjének van szavazati joga, és egyébként meg szakértők vannak ott, akik egyrészt ugye felterjeszti a adott javaslatot előadóként, de hát sajnálatos módon nekem nincs szavazati joga, de jól tudja befolyásolni a döntést, mert ő tesz döntési javaslatot. Szóval a vezetőknek van szavazati joga. De ugye ott az előkészítésben mi is részt veszünk EA-ként. Szavazati jog az a Architect Boardon a vezető privilégiuma, de nem. És mit gondoltok a legnagyobb problémák a mostani működésben, a mostani környezetben, helyzetben? Uha! János, te is segíthetsz megválaszolni a legnagyobb.
forrás, beszerzés, nem egyáltalán. Posta IT környezetre értem én a kérdést. Ki munkát, Ja, igen. a architektúra management. Hát ez egy hosszú ideig tudnám szerintem sorolni, és nem tudom, top 3 így fejbe összeáll le, azért vannak szerintem adottságai a postának, ami sok mindent megnehezít. Értem ez alatt a tulajdonosi hátteret, ugye itt a magyar állam a tulajdonos, és ugye ott jönnek, mennek a kormányok, és így a posta felső vezetés is jön, megy, és ugye így a tervek, ötletek, hogy is csináljuk a postát, ez is jön, megy. Ugye, hogyha sok évet dolgozunk egy projekten, az azért úgy fájni, hogyha menedzsmentváltásnál ez változik, de gondolom egyébként ez más cégeknél is így van, és ez természetszerű, de azért amikor mondjuk Tamárral is nagyon sok, talán évtizedekkel ezelőtt dolgoztunk közös projekten is, is volt mondjuk egy ilyen szomorú pillanat, amikor elgondolkoztam, hogy hány napot dolgoztam én ezen hétvégén, meg éjszakán, és aztán meg ment a levesbe a projekt, de ez nem csak a postában így. Szintén ilyen kormányzati, meg állami tulajdonban ugye a közbeszerzési kötelezettség, az ugye minden IT fejlesztés beszerzésnél nem egy könnyítő tényező. A postánál anyagilag azért sok cég jobb helyzetben van, tehát valamikor azért nem egy ideális irányba tudunk menni el szempontból sem, mert a költségvonzat az meghaladja azt, amit a posta arra rá tud szánni, de egyébként ennek ezt akár alapvetően pozitív beállítottságú vagyok, és akkor itt előveszem a pozitív szemüvegemet. Van beszállítónk, akitől olyan visszajelzést kaptam, hogy olyan szempontból szeret a postának dolgozni, hogy nekünk is szállított több rendszert, meg nagyon sok megrendelőnek szállított sok rendszer, de olyan szempontból a posta volt a legjobb partnere, hogy általa lefejlesztett alkalmazásból mi az, ami éles használatba került. Tehát ahol kevésbé számít a pénz, ott lehet, hogy többet költenek olyan rendszerekre, amit utána nem vezetnek be. És akkor most ez nem probléma, de most pozitív szemüvegen átnéztem egyébként nem mindig pozitív dolgot. Az is nehézség, hogy azért a posta jellemzően nem mindig tudja a piaci IT béreket megfizetni, és akkor nem biztos, hogy be tudunk tölteni gyorsan megüresedő pozíciókat, meg megkapni szakembereket. Segíts, János, mit látsz még fontos problémák? Hasonló, igen, az, hogy szeretetben változnak a koncepciók, ami lehet, hogy bármelyik is jó lehet, de a váltogatás az nem hatékony. Igen, nem csak a közbeszerzés, hanem a közbeszerzést megelőző, tehát ez a DK-s folyamatok, meg most, amiben jöttem, TH-ben, a IHT-s folyamatok, tehát ez mire elindulhat, és ezeknek az engedélyeztetési folyamata, ez szintén hónapokat vesz el a megvalósítási időből. Elsősorban ezek, ami talán könnyebbség vagy változott az elmúlt időszakban, az szerintem a felhős rendszerekhez történő hozzáállás, hát ez most már nem tudom, mondja, nem érdekel, de szerintem az ilyen egyenrangúként, tehát most már szakmai szempontok alapján dönthető el egy adott rendszerről, hogy on-prem vagy felhősként, vagy nyilván sasos szolgáltatásként kívánjuk megvalósítani, tehát ezek már valós alternatívák, és nem szitok szó egyik sem. Szerintem ez változott, és jó irányba.
elsősorban ezek, és szintjük nagyon a közbeszerzés, meg a közbeszerzési átfutási időket és a többi, de be kell vallanunk, hogy szerintem a belső átfutási időnk vetekszik ezzel, tehát amire egy ilyen döntés megszületik, az bőven visszamérhető amúgy a közbeszerzési átfutási időkkel, tehát ezen mi magunk is szerintem tudnánk javítani. Nekem még az jutott eszembe, hogy volt ilyen időszak, amikor és akkor kapcsolódva az elhangzottakhoz a enterprise architektúra alapelvek kisebb súllyal számítottak a döntéseknél, tehát hiába érveltünk mi amellett, hogy melyik lenne a jó irány, menedzsment nem abba az irányba döntött. De ez mondjuk most az aktuális, ugye nem régen volt CIO-váltás, tehát most ez nem jelenlegi állapot, de volt ilyen állapot, amikor a mi javaslatunk ellenében született döntés, és egyébként azt az új menedzsment véleménye visszaigazolja, hogy mennyivel jobb lett volna a enterprise architektúra alapelveket követni. Hogy mennyire hagynak ide. Alapvetően egyébként szerintem általában inkább elfogadják, meg azért ezek olyan alapelvek, amilyen józan paraszt ésszel születtek. Van persze pár specifikus dolog, ami mostán talán egyedi, de az is ez a kategória. Úgyhogy alapvetően ez működik, de volt ilyen példa, amikor nem ebbe az irányba mentünk, és amúgy nem is sült el jól a dolog. Mi jut még eszedben, mint Hát semmi, erre tudok példát mondani, hogy a döntés születik, vagy valami zöldmezős legyen, amire mondjuk azt most megdolgozós, vagy meglévő szolgáltatás igénybe tudunk venni, ez nem mindig éleszkedik mondjuk azt, hogy az alapelveinkhez, de finoman fogalmaztam, nem mindig. Nekem még egy olyan kérdésem lenne, hogy amikor csináltok egy ilyen tervet, és akkor azt mondjuk összerakjátok a Samuba, az oké, tehát abban lesz egy nyilván valami modell, meg valami diagram mögötte, de egyébként amikor egy ilyen rendszer specifikáció, annak talán ez csak egy része, tehát ott ugye még van egy csomó minden. Azokat így hogyan integráljátok össze? Tehát, hogy lesz valami, mint Word dokumentum, és akkor belinkelgetik, vagy kiscreenshotolják a diagramokat, vagy ezt hogyan kell nálatok elképzelni? Tehát hogyan megy nem csak az, hogy jó van, ez a 5 doboz össze van kötve, hanem hát ott azért nyilván egy rendszer specifikáción ez egy kicsit talán hosszadalmasabb, vagy tehát bővebb. Tehát ez nálatok hogy néz ki folyamatilag? Készítettünk egy olyan jelentést, ami az architektúra tervnek a tartalmát kiteszi egy HTML-be, és akkor onnan copy-paste-tel. Egyébként ugye ennél bővebb az a speckó, amit kiadunk a szállítóknak, de egy fejezet, ami direkt erre a célra tartunk fenn, hogy oda be tudjuk copy-paste-elni a Samuból jövő infókat, úgyhogy ezt nem kell még egyszer leírni. Van erre jelentésünk, ami erre egyszerűsíti a feladatot, hogy Samuból kikopizzuk a doksiba meg be. Tehát akkor is kiexportáljátok valahogy a Samuból, bele egy doksiba, hozzáírjátok még ami kell, megreviewzzátok gondolom valahogy házon belül azért még egy párszor, és akkor utána megy a beszállítóknak, hogy akkor ezt szeretnénk. Így van. Tehát 2 dokumentumunk van, az egyik, amit említett a Miklós az elején, ez a HLSD, ez a High Level Design. Ez igazából egy belső dokumentum lenne, ennek egy része ez a Samu terv, de ennek vannak különféle belső, elsősorban architekti, milyen alternatívákat vizsgáltam meg, leírom, mi a jelenlegi helyzet, mi a célom ezzel
fejlesztésre, miért döntöttem amellett az alternatíva mellett, ami mellett döntöttem, milyen kihatásai lesznek, hardware, fogalmam sincs egyéb szempontból, és persze egy része a része ennek a dokumentumnak maga ez a SAMU architektúra terv is, sőt ennek egy része a tervezés során előálló valamilyen CAPEX és OPEX terv, meg egy ütemezés terv. Ez megy igazából a menedzsment elé, erről születik egy döntés, és hogyha zöld utat kap, akkor erre épülve készül el egy olyan műszaki dokumentáció, ilyen mint informatikai műszaki követelmények dokumentáció, amely már a szállítóknak szól adott esetben egy társasági vagy közbeszerzési eljárásnak, amelyből többnyire a belső információk kikerülnek, legalábbis az érzékenyebbek, vagy nem tudom, mennyi bevételt várunk ettől, meg bármi egyéb. Bekerülnek a szállítói feladatok, amik ebben nem kellettek, projektmenedzsment feladatok, tesztelési feladatok, bármi egyéb, és ez kerül ki utána a szállítóknak igazából ajánlatadásra, és akkor utána ez képezi alapját majd a szerződésnek. Szuper, jó, köszönöm szépen, ez nagyon érdekes volt. És még egy olyan kérdés, hogy az üzleti elemzés, mint olyan, az ebbe a folyamatba hol csatlakozik be? Tehát, hogy oké, van egy high-level design, de azt már gondolom valami fajta rendszerszervező, vagy ilyesmit csinálja. Tehát az üzleti elemző, az nálatok, ott neki mi a feladata? Ő meddig viszi a dolgokat, vagy hogy vannak meghúzva nálatok ezek a határok? Hát az üzleti elemzőnél gyűlnek ugye a üzleti igények, és ő igyekszik az üzleti területekkel odáig eljutni, hogy az már egy tervezésre alkalmas igény legyen, tehát az ellentmondásokat kigyomlálni, meg valami folyamatot felrajzolni, meg a jelenlegi folyamat, hogy megy, mi az, ami a manuális, milyen rendszerekkel támogatjuk most, tehát a jelen folyamatnak a felrajzolásában, meg az igényeknek a összesítésében van szerepe. Ők nem írói a SAMU-nak, tehát ők nem vesznek fel, nem ők készítik a terveket, hanem az IT tervezők, ez most a postán belül a szerep közötti munkamegosztás, de ők is aktívan használják ahhoz, hogy képbe kerüljenek, hogy a IT oldala hogy néz ki annak, amit az üzlettől hallanak. Amikor arról beszélsz, hogy akkor a folyamatokat fölrajzolják, gondolom az Assist meg a Tubit kb., arra ők valami másik eszköz használnak, vagy akkor azt is a SAMU-ba csinálják, vagy ez hogy történik? Jelenleg ez leginkább vízióban megy. Aha. Legjobb tudomásom szerint, majd én erre látok példákat. Annyival egészíteném ki, hogy ugye ez is kétszakaszos, tehát amikor bejön az üzleti igény, ami gyakran nagyon, nagyon egyszerű, vagy elnagyolt, vagy tehát régen One-Page-elnél hívtuk, és ilyen tényleg egy vagy két oldalba volt összefoglalva, akkor ez az üzleti elemzőkhöz kerülve készült ebből, és egy picit változott a folyamat, de alapjában végül szerintem hasonló, készült ebből egy ilyen t-shirt becslés, amely azt mondta meg, hogy körülbelül ez mennyibe fog kerülni. Ezt az üzlet, ha elfogadta, akkor és zöld utat kapott, akkor indult el az a részletes üzleti igénykidolgozás, a megfogalmazás, ahol már részletekbe menően, és utána erre épülve készült el az a részletes terv, ami már, ahogy az előbb említettem, akkor már egy tervet tartalmaz, és egy nagyjából plusz-minusz 10%-os költségbecslés. Nagyjából ebben a szakaszba szoktak kimenni RFI-k, hogyha az szükséges a becslésekhez, és akkor utána ez alapján megy már egy tényleges forrásnyitás céljából a menedzsment elé döntésre. Két dolog jut eszembe a kérdések kapcsán.
Persze a SAMU erre is alkalmas lenne, mert teljesen rugalmas az adatmodell, mert mi tudjuk szerkeszteni. Elő is vettem a 2013-as adatmodellt, ahol még szerepelt benne egy fejlesztési igény. Nagy idő volt, tehát ez annak idején a helye biztos megvolt, azt nem tudom, hogy a elődeim használták-e ezt a objektumtípust. Mai nap nem tartjuk nyilván a SAMU-ban a fejlesztési igényeket, de egyébként folyamatban van egy Zsira bevezetés projekt, aminek az aktuális státuszáról talán a János jobban képben van, még nem vettük éles használatba. Tehát igen, mert hogyha itt megnézzük a bal felső részt, ugye ez valójában pont ez a rész, hogy az üzleti cél, az üzleti akciók, az IT cél, az IT akciók, a fejlesztési igény, a projektek, meg a döntések, meg a többi, ez tényleg ez a nagyon high level üzleti irány, de akkor úgy látszik, akkor ezt így kimozgattátok ebből, hogy ezt, jó, ezzel most nem foglalkozunk, ezt majd külön lerendezzük. Gyakorlat azt mutatta, hogy ez nem működött a SAMU-ban, de ez nem a SAMU hibája, úgyhogy ezek most ilyen külön Office dokumentumban születnek meg, ezért a mai adatmodellben ezeket az objektumtípusokat már nem is látjuk. Aha, oké. És akkor, bocsánat, itt még egy kérdésem lenne, mert ez tök nagyon érdekes ez a metamodell, hogy van itt egy olyan fogalmatok, hogy szolgáltatás, meg szolgáltatás összerendelés, ez a jobb felső sarokban. Hogy kapcsolódik a szolgáltatás, vagy a ti fogalmi világotokban az alkalmazás, meg a szolgáltatás között, hogy húzzátok meg a határt? Mi a különbség, vagy hogyan? Erről is volt valahol egy diám, csak ki tudja, hogy mikor meg is találtam. Ja, oké, ez. Aha. Szolgáltatás a teteje. Aha. És alatta meg alkalmazások is lehetnek, meg integráció, meg egyéb komponensek. Tehát így ez a gyakorlati megvalósulása annak, amit ott az adatmodellben láttál, hogy és az összerendelés az meg ezt jelenti, hogy egyrészt összerendeljük, hogy melyik szolgáltatásokat szolgálja ki adott komponens, illetve sorrendet is meghatározunk, hogy melyik komponens után melyik másik. Tehát ezek a nyilak, amit látsz, hogy milyen sorrendben használódnak ezek a IT komponensek, amit adott szolgáltatást valaki elkezdi igénybe venni. Tehát a szolgáltatás ez egy ilyen logikai fogalom, és akkor mögötte van valami service, akármi technikailag, valami történet? Így? Aha. De egyébként esetben most pont egy olyat mutatok, ahol itt egyébként egy API van, amit tudnak hívni a partnereink kintről, tehát itt ez nem csak logikai fogalom, de lehetne ez logikai is. Aha. Biztosan olyan is, ami csak egy logikai szolgáltatás. Aha, oké, szuper, köszönöm szépen, ez tök jó volt, nagyon jó volt, köszi. Valahol nekem egyébként picit, mint hogy egy megvalósított képesség. Tehát, hogy ez már csak nekem... Igen. Ilyeneket tudok csinálni, igen. És így csináltok. Igazad. Igen. Tehát, hogy amiből hiányzik egy nyíla funkció nevű képességre, amit jön az ARIS-ból. Hát ott sem megyünk le funkció szintig. Tehát szerintem az ARIS-ban sincsen benne. Tehát ott a folyamat, nem tudom, 3 szint van meg, tehát hogy nagyjából tippeltem, a SAMU-ban nem töltünk be. Tehát funkció szinten az ARIS-ban sincsen meg, sőt, éppen hallottam ilyen folyosó szinten, mint ha gondolkoznának az ARIS kiváltásra. Ezért felelős területen, hogy még ott lehet, hogy a forrásrendszer is majd változik, most ez ARIS-ban van, de funkció szinten szerintem nincs meg. Az inkább szabályzat pár az ARIS jelenleg. Folyamatok is megvannak, tehát szabályzattár, sőt a szabályzattár nem is az ARIS-ban van a postán. Van egy könyvtári rendszerünk, és abban valósítottuk meg a szabályzattárat is.
olyannyira, hogy nem is tudom, hogy van-e olyan adatforrás most a postán, ahol látnám azt, hogy melyik folyamatra melyik szabályozások vonatkoznak. Még az is lehet, hogy van, csak én vagyok tudatlan. Volt, vagy jelenlegi kollégák közül tegye fel a kezét, aki tud nekem ebben segíteni, de gyanús, hogy ilyen most nincs is. De ha nincs, akkor Kell. nem is hiányzik. Hát el tudom képzelni azt az élethelyzetet, amikor hiányzik. Én ilyen kulcsszavakra szoktam keresni a szabályzattárunkban, mert azok vannak ilyen rendes könyvtári rendszer, híven kulcsszavakra lehet keresni. Még kérdés online? Korábban beírtam, hogy esetleg azt meg tudjátok mondani, hogy körülbelül mennyi projekt van egy évben nálatok? Most megfogtál. Hát csak a nagyságrendileg, hogy nálunk olyan 140 van a MOL-ba körülbelül. Ez, hát ugye az is kérdés, hogy mit definiálunk projektnek. Hogyha azt nézzük, hogy mennyi olyan projektszerű működés van, amihez jut projektvezető, akkor talán mi egy kicsit alatta vagyunk, de a nagyságrend szerintem nálunk is hasonló. De van egy csomó azokra gondolok, amik architekturális változást hoznak. Tehát, igen, és ez még egyébként a válaszomat ezzel a kiegészítéssel is tudnám folytatni, tehát szerintem vannak olyan változások, amit jobb lenne projektként végrehajtani. Jellemzően az infraterületen látok olyanokat, ahol szerintem jó lenne, hogyha ott is lenne mögött egy projektvezető, meg architektúra terv is készülne róla. Egyébként részben ez az adatmodellünkben is benne van, de azért biztos nem annyira, mint az alkalmazások változását, ott tudjuk, meg tervezzük is. Ezekre a változásokra nem is. Szerintem nagyjából 3 olyan architektúra tervet találhatunk most a SAMU-ban, ahol valamilyen infraelem változásnak terveztük. Szerintem mind a 3-at én csináltam. Úgyhogy szerintem ezekre is jó lenne architektúra tervet készíteni, de nem készül. Meg ugyanígy projektmenedzsment szempontból is ezek olyan szerintem nem eléggé jól kezelt változások, meg szerintem ez is projekt kellene, hogy legyen, de hogyha most úgy definiálnánk, persze nem ez a projektnek a definíciója, hogy a projektmenedzsment csapat foglalkozik vele a postán, akkor ezek kiesnek belőle. A nagyságrend az szerintem az, mint ami nálatok van, meg remélhetőleg nálatok olyan szempontból ideálisabb a helyzet, hogy az infrás projektek is projektként vannak kezelve, de ez meg egy viszontkérdés. Projektként vannak kezelve, ez kétségtelen, de az architektúra kontrolljuk, hát az attól függ, mert rengeteg ilyen lifecycle-nek nevezett projekt van, tehát ahol megújítanak mondjuk hálózati eszközöket, vagy akár szervereket, vagy tárolókat, és akkor ezek azért úgy nagyjából ilyen azért olyanok, amik nem nagyon készítenek semmilyen architektúra tervet, mert igazából nem nagyon is van jelentősége. Nálunk az architektúrában mi egyelőre nem kezeljük a hardvereket, tehát a SAMU-ban nálunk is benne van, de nem mint tehát az architektúra kontrollnak az nem része pillanatnyilag. Van-e még kérdésetek a kemény magnak, aki ilyen sokáig kitartott velünk? Inkább köszönjük szépen a lehetőséget. Mi köszönjük a lehetőséget, meg a felbújtást, meg a szervezést, és a részvételt.